Nagyon fontos, hogy amikor emeled, főleg oldalirányba a lábadat, ne akard magasra emelni, illetve nyilván lehet magasra emelni combtőből. Az EHT Challenge szerda kapcsán ismét egy balansz gyakorlattal fogunk megismerkedni. Ennek megmutatom a középhaladó szintjét, illetve a haladó formáját. Behajlítjuk a két térdet, a lábfejek párhuzamosak. Oldalsó középtartásba kerülnek a karok, áthelyezzük a teljes testsúlyunkat az egyik láb fölé, előre vezetjük a másikat, megemeljük és tartani fogjuk. Bármikor, amikor úgy érzed, hogy le kell tenned, nyugodtan tedd le, inkább, mint hogy elessél, és majd próbáld meg visszaemelni a lábadat. Az emelésnél nem cél, hogy magasra emeljük a lábat, az a cél, hogy végig a másik lábunk, vagyis a súlyláb fölött tudjunk maradni. Kikészítettük a szabad lábad, és húzzuk, hogy húz, tart, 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 letesz. Visszahúzzuk magunk alá, kiforgat a csípő, oldalra néz a tér, kivezetjük, és ismét emeljük, figyelj rá, hogy a csípő egy vonalban maradjon, és emeljük. Emel, tart, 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 letesz. Visszük magunk mögé, enyhén előredőlünk, közel vannak egymáshoz a combok, és emeljük. Emel, tart, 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 letesz. Átemeljük a testsúlyunkat a másik lábunk fölé, és mehet ugyanez a másik oldalra. Emel, tart, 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 letesz. Kivezetjük oldalra, és emel, tart, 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 letesz. Visszük magunk mögé, előredőlünk, és emel, tart, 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 letesz. Nyugodtan növelheted az ismétlésszámot, ez is segít a fejlődésben. Lássuk most ennek a haladó változatát. Fölhúzzuk a térdünket, és egy térd hajlításon keresztül fogjuk rányújtani a térdünket a szabadláb esetén. 1, 2, 3, 4. Visszük oldalra. 1, 2, 3, 4. Visszük magunk mögé. 1, 2, 3, 4. Áthelyezzük a testsúlyunkat, hajlítjuk a súlylábunk térdét, megemeljük a szabadlábunkat, és megyünk bele, hogy 1, 2, 3, 4. És visszük oldalra. 1, 2, 3, 4. Visszük magunk mögé. 1, 2, 3, 4.